Sziasztok! Itt van veled Balázs! Hello! És ez egy ilyen különleges kiadás lesz, amiben én fogok az ő apján, ő meg az én apkomon fog játszani. Kezdjük is a videót. Adj már majd. Ja. Sziasztok! Nem kell? Hallani abban. Mindjárt megyek a házadba a Lamborghini-ből. Kiraktam ide Kristóf. Jó. Hát ő nem takar téged. Nem idegesítő? Sziasztok, sziasztok. Na, jön a Kristóf mindjárt. Vaddal. Igen. A kurva. Jó, így, hogy Robácos a... Tudsz. Ez még. Milyen kormánnyal vezetek? Amúgy kurvára zavar. Hogyan rakjam vissza? Így. A fasz írogató. Hogy beszélünk? Uram? Mizu! Meg kell, hallom, most szálltam le az egyik tesómra, és utána megkérdezi a másik, hogy Mizu. Hajtásol? Lili. Vagy mi? Mi? Tényleg. Elküldöm neki, hogy Mizu. Oh! Figyelj, és elküldöm neki ezt is. Talán ezt is adom. De ez már nem volt benne. Akkor ügyet csinálj. Csak én látszom. Jó, na. Nem bírom. Én bírom. Ez sikerült. Fogsz is van. Úgy jönnek van is a is. Na, itt vagyok közben, srácok. Csak folyton buli, szombat este, jön a buli este. Mi? Oh, milyen rendet bácsi vannak? Az te vagy? Nem működik valamiért a kormány része. De Kristóf, az te vagy? Nem. Ja! És ebben a videóban az lesz a különleges, hogy én fogom megvágni a videót. És. Mondjuk én túl jól szoktam meg. Eljöjjek, érted? Nem kell, csak valamiért valami nem működik. Van lámbar! Nem húzom ki akkor. Ide tudsz jönni akkor. Hát, nem látom. Jól estem. Akkor húzzál ki. Elmenjek, érted? Megint ugyanott kötöttem ki, ugyanabban az Aj, Hányas háznál vagy? 21. Nem 11. Az a 11-es házban vagy. Lán 11-es házban vagy, csak így mondom. 21 te. 11. Miért az 11? Nem, az 21. Akkor gyere ki és nézd meg. Ugye? Hogy mondom? Kérsz romatét? Nem, ahogy de. Hol vagy akkor? Csináltak egy legjobbot neked? Nem. De azt is majd lementem. Jó, csinálj. Én eddig elmegy apa dolgozni. A Nokedli-re lementem ezt az avatárt. De ne a Nokedli-re! Az a legjobb avatárom. Nem ez volt a Nokedli? Nem tudom, de ez jó, az jó avatár az összes, szóval ne a Nokedli-re. Külön megy. Külön mentem, csak a Nokedli-re lefrissítettem. Ó, jött a Brawl Starsról valami értesítés. Miért te még Brawl Stars-ról? Csak neked. Én Párizsba viszem. Nem tudom, egyek el. Belém rakja ezt a rohadék.
Éhes is vagyok, meg nem is. Ja. No, van nokedni. Húzzál. Miért van felgyulladva amúgy a Lamborghini? Mi? Miért van felgyulladva? Ez ekkora a turbó, vágod? Ekkora a turbó. Nem tudom, végre nem. Srácok, ez a videó nem lesz hosszú. Egy órás. Megnézem, hogy minden jól megy. És berakja elém ez a csöves. Megnézem, hogy minden jól megy-e, Kristóf. Hol is kell? Ja, itt Óbél. Jó, a stúdióm az. Jól megy minden. Ja, pacek. Én közben nem csinálom neked a lányolatát. Ja? És értek hozzá a lányolatát, minden. Én közben nem fog. Oh, neked megvan a izé. Az izés kocsid is. Mi? Az a gokárt. Aha. Hát van gokárt kocsi, ingyen is. Tudom. Ó, milyen quad! Háborgom másik vissza. Ebbe is kell turbó. Ebbe. Hú, szarsz, robban. Hú, de csúnyán. Ezzel a quaddal nem is láttalak téged még menni. Nem küldted el azt is fel. Mert én gyújtok. Neked akkor, ja, itt nincsenek. Gyújtok egy rakétát, mint a ganja. Neked van tok? Ja, melyik a félre, papa. Nézd, min van. De hogyan megyünk el enni majd? Miért? Nem akarom abba hagyni. Hát majd akkor abban vagyunk, még lesz egy húsban. Mondjuk a tesód mire visszajön. Biciklivel, nem kocsival. Biciklivel men. Még mivel? A gyalog. Lementem, gyere a házat. Gyere a házat. Fúj már! Ez te vagy? Azt! De Mi van? mutatod valamit. Neked milyen karaktereid vannak leszévelve? Hát, kicsit, kicsit leizélem a live-ot, és megmutatom, milyen láncszkín van a Narutón, oké? Azon nagyon menő. Nem tudom, hogy tetszeni fog-e. Ide engedjelek, vagy tud? Nem kell. Ez a Naruto. Dakszaj. Vagyok. Nekem is De kéne szép egy ilyen vagyok, akkuntot. de Nem szép. csinálunk nekem is? De nem tudsz. Miért? Már be fogsz fosni. Hotel. Nézd. Nézd. Fúj! Milyen fúj! Milyen? Eddig még tetszett neked, amikor még voltunk. Mikor megláttad. De nem tetszik. Kedveljetek el, srácok, a Fortnite ez egy nagy fos. Azt a rohadt, hogy megy. Csöves, gyere már vissza, tata! Nem jön vissza? De csak nézd, hogy tudok hozzá. Én nyilakkal játszok. Legyd már fel GeForce-ra. De akkor csak egyik tud játszani. Ne bágolj. Gyere már, értem, gyere, vagy még hoz. Na, végre itt vagyunk. Nem megyünk valami mást?
Szája. Esik az eső. Megázok. Gyere, ülj be a kocsimba. Ázok és vázok. Ülj már be a kocsiba, te hülye. Lányom. Látod, mit írtam? A cseten? Nézd már a csetet, Milán! Most meg fogod hallani. Nézd már a csetet! Kitörtek el. Nézd! Gyere már! Gyere el a pedagógusra. Jó, várjál, lehívjuk újból a kocsin. Ja, de ahhoz le se kell hívni. Nem. Mindjárt lehívom a kocsit. Vigyél már el a Pennybe, vigyél el a Pennybe, Penny. Úristen, ingyenes volt. Ez nem ingyenes, tudja. Nem. Ennyit írtam? Nem ingyenes, nézd már. Nézd. Ebből szaladtam meg. Attól még szar, vigyél. Másoktól van. Nem. Most ez jutott. Most ez jutott, bocsánat. Nincs más kocsi. Csúszik az út is. Írtam. Vigyél el a Pani. Pani! Viszlek a Pani Marketba. De Pennyt írtam, nem Pani. Na. Kiszáll! Ne hívd le, ne hívd le, ne hívd le, ne hívd le. Jó. Inkább szállj be az autóba. Nézd. Szállj be az autóba. Na, igen. Nézd. Csiribá, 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 csiribú, csiribá. Úristen! Elállt az eső, bementünk a Penny Marketbe. Vigyél már a Penny Marketbe, mert és elmegy. Viszlek, nyugi! Itt a Penny Market. Várjál, állj meg, maradj itt, ülj benn. Maradok borra való. Beálltunk a Penny Marketbe. Viszünk egy kocsit, lopunk, azt is. Lopunk. Vigyél már az autót. Mi? Jó, kész vagyunk. Te hol vagy? Menjünk más játszani? Menjünk más játszani? Igen. Kilépják? Aha. Egyszerű. Akkor mi legyen az a másik játék? Nem tudom. Nem tudom. Buzi business. Mi? Nézd már meg, nézem a live-ot. Live-ot? Videó. Na gyere. Várjál meg, nem írtam Mi senkit. ez Squid Game? Mit tetszik? Nem tudom. Videóközben. Megnézem gyorsika elcsapatot. Jó, de... Ez videó. Hát srácok, a videó ennyi lett volna. Nem, még nem. Még lesz egy tart egy kicsikét. Nincs már meg a Robloxot, hogy ezt lássák. Na! Srácok, itt is vagyok, kicsi is vagyok. Nagy is vagyok. Oj! Ez hallatszódik a videóba. Ne indítsd el. Miért? Akkor nem lesz meg a videó. De akkor holnap se tudunk vagy na,
Máma se tudjuk megcsinálni ezt a videót. De, már 900 még. Mire hazaérek lesz 20. Ja, mire azért addig meg eltelt volna. Nem. Na, menjünk. De én azt mondom, hogy látod, hogy te. És te csukogod volna. Hát akkor. Én tudom, mit menjünk. Gyere. Jó, mehetünk. Na te hajóddal. Én Tárisba viszlek. Elmegyek téged Magyarországra. 3400 izéd van. Nehogy elkölts. Meg is ütlek. 3! A videó kedvéért! Ne! A videó kedvéért! Gyere be! De... Várjál, a videó kedvéért megmutatom, mit veszünk meg a videó kedvéért, oké? Okay? A videó kedvéért megveszek... Mit vesz? A videó kedvéért... Undorító vagy. Csak mondom. Ő már elég kicsikét. A videó kedvéért megveszik 10 darabot! Az kéne. De jó, 10 darab! Nem vettem rá a chipsre. Azt a jó dolog! Na hívd meg, melyik csomagban vagy? Bazd meg. Piros? Fekete. Fehér. Csak melyik? Fehér. Tényleg a fejbe vagy. Fehér. Mondom, a fejbe vagy, na hívd azt a szart. Elfogadtam pedig. Jó, el is fogadtad, tudom, de hívd le azt a szart. Hívom. Lementette szart. Jani! Azon van, hogy Jani. Nem kell. Azt hittem már rosszra nyomtál. Ne is ütöttél volna. Jetpacket vegyél. Van jetpacked amúgy? Nekem van. Van 2400-ad, milyen? Ne! Videó kedvé! Ne! Nézd! Milán! Mi van? Mit van neked? Mert- Hadd nézzem meg, neked mi van? Mert Mert akarok valamit izélni. mi van? Mindjárt megnézed. Gyere, nézd, mit van, mindjárt megmutatom. Gyere! Nézd, mit van. Nézd. Nézd. Nehogy elragd. Rárakom. De nem, mert akkor én nem tudom leszévelni. Ráraktam. Na, beszállás, enyém a jetpack. Várjál csak, még ő megtaláltam a jetpacket. Na, ülj oda, oda hátra ülsz, ide Jó, be csak, nem ülsz. hívok- Hívok le széket, hogy majd tudjam a turbinákat. Ez mi a? Amúgy ezen nagyon könnyű építeni. De jó, hogy most van a frissítés. Nyomd be azt a szart. Mi? Hát azt a fost. Az hátul. Oh. Nem bírom, nem értem. Nézd, hogy megyünk. Így gyorsan. Ennyi volt. Nem tudom, hogy válaszolni összesen. Ez nagyon menő, hogy van neked ilyen? A Modi adta, nem? Nem. Szerintem mikor nyitottál 405-ös ölcseszteket, Aha. akkor abból kinyitottad. De ne, az a baj, szét fog törni, mert nem tudok megfordulni. Amúgy de jó, hogy a Fortnite most frissít. Kifogyott. Mi? Kifogyott. Jó. Amúgy vezetni kéne, nem? Én meg ők még jó helyen állok. És nem akadozok. Hol vagy? Úgy akadozok. Hol vagy? Miért ott állsz? Beestem. Hova? Ide hátra. Nem jött hátul. Láttad? Megkérdeztem azt, hogy olyan... Nem is vagy benn. Nem. Ja, tényleg ott vagy, de csúnya vagy. Hát, akkor te vagy csinálni. Ja. Úgy neked el sincs lóncs holva. Mi?
Beviszlem. Nem szállták ki a székből. Ja. Várjál, Kristóf, mindjárt megnézheted valamit? Nem dobott ki a játék. Mi? Jó, visszadobott. Ó. Jó. Ez hogy tudsz játszani? Néha belaggolt. Úgyhogy hogy majd... Néha úgy belaggol, de úgy általában nem laggol. Lép ki. Mixeld be! Nehogy elindítsa azt a szar Fortnite-ot, vagy a szaros. De miért nem van a friss? Na. Megfogtad! Megfogtad! De ezt így csináltál, én ezt csináltad. Ezt csináltad. Jó, gyerekek. Nyomhatok egy kis parfüm. Tudod, egy kicsi parfümöt és... Amilyen kéne, de már nem tudom. De hülye vagy. Nem tudtam. Vigyázz! Nyomjak inkább lehet. Jaj! Ez már sokám. Szagod meg! Adjunk meg! Ne! Mit a büdös? Sziasztok, srácok! Itt is vagyok. Hallod, ebből tippelj? Ebből a háromból. Nézd, ebből a háromból. Mennyit kaptam a Norbitól? Norbinak az anyukájától. Egy picit nem látjátok a képet még. Hát, látjuk, lássák. Jó, gyere, nézd. Tippelj ebből a háromból, melyiket nem kaptam a Norbi anyukájától. Nem, melyiket kaptam anyukájától. A parfümön kívül, azt nem. Magam tettem. Ezek közül megedett szerintem. Norbi. Ezt és még. Add már. És még. Mind a hármat. Amúgy miért ezt látják? De mit láttam? Ezt! Dobjás nem láttam. Ja? Seré vagy. Szerintem amúgy nézd már én hol vagyok. Kristóf, nézd én hol vagyok. Kiesett szerintem az ülésem. Gyere! Gyere át! Nem bírok! Fordulj már ide! Oh, Gyere hátra! Meg még jó, jövök. még ott elől is van még egy szék. Szia! És nem hátra hozzám, te nyomi homi. Te nyomi homi. Te nyomi homi, elmegyünk Amerikába. Gépekben üldözzük a csillag. Megint? Gyere megint beszélünk. Biztos vagy? Azért már megszagolom ezt is, már ezt téged szagoltam. Szagod. Nem, hogy nincs is illatán. Te se szeretsz? Legújabbat. Ó, milyen illata van. Ó! Ennek jó az illata. Szia bajod! Szó! Sziasztok! Na, itt vagyunk. Iratkozzatok fel! Oh! Hát a Kristóf fellátott. Úgy így elemerül! Mert mennyi százalék? Mi? 25. 17. Várjál, megakadtunk, nem? Nem rakod fel a töltőre? Hát raktál. Azt se tudom, hogy kell, de mert még nem úgy voltam. Á, nekem sem. Laptopom. Mert te nem tudod, hogyan kell felrakni. Hova jöttél amúgy te? Akkor rakd fel addig. Addig vigyázok. Sziasztok, srácok! Én Béla vagyok, és a mai videóban egy Béla a hülye gyerekkel fogunk játszani. Jaj! Hol van konnektor?
Ott fent. Nézd. Megmutatom. Dube. Hol a pörpöl? De hogy fogsz játszani? Sehogy. Nincs működni. Ezt a végig visszük, utána elmegyünk enni, a mai videónak enni. Milyen ennyi? De majd még lehet, hogy még lesz majd még videó, máma. Hogy lesz még videó, máma? Nem. De? Nem, mert nem fog addig lefrissíteni. De nem a Fortnite videó. Jó, meg lesz majd egy Scammer Get Scam videó is, mert valaki beszkammelt. Szerintem fölraktam. Szerintem meghaltál. Szerintem te is. Na, ennek a videónak ennyi. Sziasztok! Vagy még lesz víz. Hogyan kell befejezni?